Holmi perceink következnek. Ugyanis ezt talán már a bemutatkozó anyagunkban is felfedtük, hogy itt mögöttem látható egy okos otthon központ. Ő az Atom Holmi okos otthon központja. Erre esett a választásunk valamikor 2020 év elején, talán akkor vettük fel a kapcsolatot a gyártóval, még az akkori session, az utolsó hagyományos értelembe vett kiállításon, amin részt vettünk a Gergővel. Ennek oka pedig az volt, hogy egy olyan központot kerestünk, és egyébként találtunk is az Atom kínálatában, ami egyrészt szinte mindennel kompatibilis, ez nagyjából annak köszönhető, hogy az összes kommunikációs protokollt támogató rádiós chip az helyet kapott a kis okosunkban. Ezen kívül van egy nagyon jó használható grafikus felülete, amivel tényleg nagyon könnyű elmenni, és könnyű bármit is beállítani rajta, illetve azokat az automatizmusokat is viszonylag könnyen lehet összepakolgatni. Erről is már volt szó, akár a podcast adásunkban is érdemes átkattintani, hogyha van időtök és meghallgatjátok. Na de vissza a mostani műsorhoz. És ez a szíve lelke nem csak a termékkínálatunknak, hanem hát itt a stúdiónak is, ezért úgy gondoltuk, hogy a Holmin keresztül fogjuk bemutatni általánosságban azokat az automatizmusokat, amik egyes termékcsoportokhoz vagy konkrét termékekhez kapcsolódnak. Bizony. És mivel az előző adás a sima egyszerű fehér okosizókra fókuszált, ezért az előző adásból ismerős Inner okosizóval kezdünk. Hogyan is adjuk hozzá? Először ugye azt kell elmondani, hogy ugye úgy van kitalálva ez az egész rendszer, hogy appokat telepítünk a központunkra, pont úgy, mint egy okos telefon esetén, ahhoz, hogy az adott funkcionalitást elérjük, egy applikációt telepítünk a telefonunkra. Ez a Holminál sincs másképp, van egy App Store-ja, és lényegében egy Inner appot fogunk rá először telepíteni. Ezt még ne tekerd be, egy pillanat, kis türelmet kérnék szépen. Tehát kezdőképernyőnkön a Devices fül alatt fogunk tudni hozzáadni új eszközt, ahol is beírjuk először is, hogy Inner. Utána ki kell válasszuk az adott izzót, és mivel ez egy E27-es fehér izzó, ami simán dimmelhető, ezért ez az izzó lesz a mi barátunk. Az első dolga ilyenkor a központunknak, hogy elkezd telepíteni, ezt már láthatjátok is ott a képen, telepítette az appot. Most visszajött a színe. És mondjuk csak el, hogy miért megváltozott a ringnek a színe? Igen, és megjelent ugye a párosítási folyamat. Annyit mond, hogy tekerjük bele ugye a foglalatunkba. Ilyenkor az izzó azonnal két villanással jelzi, itt most valószínűleg jól kivilágít minket, de már meg is jelent az izzó, és le is tudjuk venni a fényerejét. Lényegében itt eljutottunk odáig abban a pillanatban, hogy az eszközünk távirányíthatóvá válik az appon keresztül. Látható, hogy ugye be tudjuk kapcsolni egyrészt, másrészt magát a fényerejét tudjuk állítani, és flow-kat tudunk hozzáadni. Az első automatizmusunk nagyon egyszerű alapokon, klasszikus when and then, tehát amikor és akkor programozási elv alapján működnek ugye a flow-k, ezek szerint szerveződnek. A when az mondjuk lehet az, hogy legyen egy presence alapú, amikor az első felhasználó hazaér, ez lesz a mi triggerünk, és teszem azt, mondjuk nincs nappal, itt megfordítjuk, it's nighttime, ez egy invert gomb, ezáltal a daytime-ból nighttime-má változik, akkor az adott eszközünket, ami a dimmable bulb, azt kapcsolja be. Ez lesz a lámpa be nevű flow. És innentől fogva ezt a flow-t tulajdonképpen le is tudjuk tesztelni. Ha én most nyomok egy teszt gombot, abban a pillanatban mutatja, hogy ez a feltétel itt nem teljesül, ergo most nem fog felkapcsolódni, mert most nincsen éjszaka. Ha ezt én átállítom daytime-ra, és újra tesztelem, ki fogja pipálni, és a lámpát fel fogja kapcsolni. Itt megtettem volna azt, hogy előtte
lekapcsolom a lámpát, hogy ez feltűnőbb legyen, de lényegében ugyanaz. Ilyenkor a teszt alatt ugye a triggert azt helyettesítjük a teszt gombbal, és a daytime most megvalósul, fel is kapcsolta. Tadám! Körülbelül ennyi. Minden programozás hasonlóan egyszerű, persze attól függően, hogy mennyire bonyolult automatizmus szeretnék létrehozni. Ezeket a flókat egymásba lehet fűzni szépen, rengeteg feltételt lehet tenni, módozatot lehet beletenni. Ezeket a következő adásokban majd szépen pontról pontra kivesézzük. Ez volt Humi perceink első adása, és hát várhattok folyamatosan majd mindenféle kis apró csínt és bínt. Van ilyen kifejezés egyáltalán? Mr. Bean. No, hát minden esetre mi csináltunk egy ilyen kifejezést, úgyhogy csínt és bínt a Humival kapcsolatban. Iratkozzatok fel a videócsatornánkra, valamint ne felejtsetek el kommentelni, ha esetleg kérdésetek van, vagy bármi hozzáfűzni valótok ehhez a tartalomhoz. Na meg a podcast. És a podcast? Okos Otthonlabor bármelyik podcast alkalmazásban, felületen. Köszönjük, hogy néztetek minket, hamarosan találkozunk. Sziasztok! Pa, pa.